vasárnapon különös szeretettel vendégtestvéreinket, akik itt vannak ma mi velünk. Megdobogtatta a szívem ez a képsor. Eszembe jutott nagyon sokat, amikor oda mentem nagymamához, köszöntöttük egymást, megfogtuk egymás kezét, és mondta nekem, hogy éjszakánként ő már nem tud aludni, és rengeteget imádkozik. És tudom, hogy értem is, nagyon sokat imádkozott, fáradhatatlanul a betegségem alatt, és el nem tudom mondani, hogy ez mekkora erőt adott nekem. Turmezei Erzsébet verse: célhoz ért. Nem ad több bátorító jó tanácsot, nem ír több vigasztaló levelet, nem erősít már testvért, jó barátot. Ha kérdezünk, nincsen már felelet. A szolgálat ezen virágú, boldog, gyönyörű útja örök célhoz ért. Az Úr minden köteléket eloldott. Hála örömökért és könnyekért. Ha valakit a vándorúton egyre bátorít, ne félj, veled vagyok, nem hagylak el, vissza mitől rettenne, ha rá fájdalmak és fényratok. S ő ezt sújtotta el halálos ágyán. Drága örökségül ezt hagyta itt. Ne félj, veled vagyok, nem maradsz árván, töröljük le a búcsú könnyeit. Köszönjük meg az értünk napról napra imára kulcsolt szerető kezet, s áldjuk Urunkat, ki őt nékünk adta, s akihez ő már hazaérkezett.